Kezdjük azt a rohadt hétfőt. Kuki. Tessék, Support bácsi. Csakolom, hogy csináltad, hogy Hope beszél? Én nem Hörbi vagyok. Én egy kitalált karakter vagyok. Hope is ki van találva. Mi van? Azt a kurva, én vagyok kitalálva, nem érted? Van neked is kutyád? Nincs. Akkor minek tartod Hope-ot? Anyád nem olvasott neked meséket? Nem. Azt látom, annyi fantázia van benned, mint migránsban a honvágy. Öcsém, keveri a szezont a faszommal. Kuki. Mindig ilyen jó kezdődik a... Tessék, Support bácsi. Mivel vegyem fel a gameplayeket? Hát, amint hallom, semmivel. De most komolyan az a fraps, az jó vevő. Annál minden jobb. Vevő. Na mondj egyet. Egy. Ezek nem ismernek más, csak azt. 2001-ben vettem bele a Blade of Darkness-t. Azóta már azért vannak jobbak. Action se ismerik. Ezeket nem értem már, hol ér. Őskorban él! Tessék, Support bácsi. Mert nincs komment. Van szóval, tuti, te vagy letiltva. Van, Csak engedélyezve van. Hát én csak a véleményemet írtam le. Na ez az. Senki nem kérte. Véleményeznéd a videómat? Ó, véleményfüggő. Minek nézném meg eleve? Hát hogy mit rontok? Hát kérdezd meg a nézőidet. Nincsenek nézőim. Csak fiú. Nem csodálom. Mi a vélemény? Kedves nézők, mondjátok már meg, hogy miről videózzak. Mi legyen a következő videó, írjátok meg. Annyi eszem nincs, hogy magától csináljon egy videót vele. Jó, nem ma belép a szórakoztatóiparból, de még a néző mondja meg, hogy mit csináljon. Akkor végül is mire jó? Semmire. Van már mindenkinek kamerája. Vagy most mi a Tessék, Support bácsi. Rohadjál meg. A hülye. Tessék, Support bácsi. Hallod, felvette? Hello, mondjad. Szerinted hol minket? Tuti nem, mert suttyogunk. Számot letiltottad? Nem. Hülye, az anyu telója, vissza fogja hívni. Én franciba. Én hallom, hogy szuszogsz. Én? Igen. Megyek inkább szólni. Hallod, most elmegy Anyád, de süt le. kakélni megy. Tegyük le, mert drága, visszahívja anyut. Ne sípoljál már.